Az élelmiszerek frissen tartása, biztonságos tárolása és hatékony előkészítése alapvető feladat minden professzionális konyhában. Az Anvalor által forgalmazott vákuumcsomagoló gépek ebben nyújtanak megbízható és korszerű megoldást. A kínálatban olasz és spanyol gyártók kiváló minőségű berendezései szerepelnek, amelyek hosszú élettartamot, könnyű kezelhetőséget és precíz vákuum technológiát biztosítanak. Legyen szó éttermekről, pizzériákról vagy más vendéglátóipari egységekről, a vákuumcsomagolás segítségével jelentősen meghosszabbítható az ételek eltarthatósága anélkül, hogy változna azok szerkezete, íze vagy tápanyagtartalma. A vákuumcsomagolás csökkenti a baktériumok elszaporodását, megelőzi az oxidációt és lehetővé teszi a higiénikus, gazdaságos élelmiszertárolást. A rozsdamentes acél kialakítás, a digitális vezérlőpanelek és az átlátszó plexitetők egyszerre biztosítják a tartósságot, a könnyű kezelhetőséget és a folyamat folyamatos nyomon követhetőségét. Egyes modellek akár 6 program tárolására is alkalmasak, így még hatékonyabbá teszik a munkát. A berendezések mellé az Anvalor teljes körű szolgáltatást kínál. Tartozék és alkatrész utánpótlást, országos szervízszolgáltatást különtérítési díj ellenében, valamint gyors szállítást raktárkészletről. Szakértői csapatunk segít a megfelelő típus kiválasztásában, hogy a gép valóban a konyha működését szolgálja. Professzionális vákuumcsomagoló gépek a vendéglátás legmagasabb szintjén. Anvalor.